Köszönöm szépen, Gabriella, hogy eljöttél. Hú, olyan csúnyán nézel a fiadra, miért? Semmi. A párod elmondja neked is, hogy mi az, amit szeretne elindítani, vagy amiben segíteni szeretne. Nekem? Elmondja neked, igen. Én csak azt szeretném, Gabi, hogyha vagy kibékülnél a fiaddal, hogy ne veszekednétek, mert ez így nem jól látni azt, hogy te örökösen ideges vagy, meg minden, ez neked az egészségedre se jó. Vagy valamit csináljatok, hogy ne legyen ez a köztetek, ez a macska egész. Rólam mit mondott ez a mocskos gyerek, mi? Mi mit mondott? Na, mit mondtál, Jóska gyerek? Most pofáddál? Nem mondott szóval a semmi. pád meg én nagyon vertünk, mi miért mondtuk tőke, meg ilyenekkel? Én soha nem is mondtam. Mi nem mondtál? Ne hazudjál, te köcsög! Te, meg fölrúglak! Mi? Én nem mondtam ilyet. Miért nem mondtál? Miért nem mondtál? Mert nem mondtam. Miért nem mondtál? Mert nem mondtam ilyet. Szóval apád elvert téged bébózütővel, meg ilyeneket mondasz. És még te vársz. Aztán tegnap még följött hozzám zabálni. Hú, Gabriella, te szó szerint gyűlölöd a fiadat. Honnan kezdődött ez a borzasztó ellenséges viszony?